A Cut-O-Matic egy TÜV által bevizsgált biztonsági papírvágó rugóvezérelt pengevédővel. Ez a szerszám egy papírgyárral folytatott együttműködés és közös fejlesztés eredménye. A Cut-O-Matic egy speciális célszerszám, amely alkalmas nagy papírtekercsek sérült, elpiszkolódott felső rétegeinek eltávolítására. A legjobb eredményt egy enyhe ívben elvégzett vágás biztosítja. A szerszám használata egyszerű, de gyakorlatot igényel. Fontos, hogy a szerszám nyelét szilárdan tartsuk. Nyomjuk a szerszámot hátrafelé a tekercsen, ekkor a rugós védőcsap elválik a kampós éltől és aktiválódik. Az élt nyomjuk olyan mélyre, amilyen vastagságú réteget elkívánunk távolítani. A vágást lehetőleg együttemben végezzük. A vágás közben a szerszám kicsúszik az anyagból, a rugóvezérelt védőbetét az él elé ugrik. A vágás végeztével és az anyaggal való érintkezés megszüntével ugyancsak működésbe lép a rugós védelmi mechanizmus. A recézett csavar kilazítása után a horgos penge kivehető és cserélhető. A Cut-O-Matic biztonsági papírvágó egy átlagos vágási mélységre van beállítva és falitartóval együtt kerül szállításra. Ne feledjük, a biztonsági papírvágóval nem kezdhető el a vágás a tekercsek végén az alsóbb rétegek között. A vágást a tekercs végétől biztonságos távolságban kezdjük el. Lényeges szempont, hogy vágás közben a pengén és a vezetőgörgőn egyenletes nyomás legyen, ellenkező esetben a penge kicsúszhat a tekercsből. A helyes testtartás is fontos. A vágót tartsuk kellő távolságban a testünktől, mert behajlított karral nem lehet megfelelő erőt kifejteni. A vágás bizonytalanná válhat, a karnak, amennyire csak lehet, nyújtottnak kell lenni. A biztonsági papírvágó csökkenti a vágási sérülések kockázatát a papíriparban. Egyszerű és biztonságos. Ez a Martor Cut-O-Matic.